is mondom neked ezt a verset, most, amikor a naplómat olvasod, ismerned kell az én fiatalkori érzéseimet. Csend van. Titokzatos, mély a csend. Minden alszik. Csillagok és a holdvilág hinti az ablakra halvány sugarát. De most egy anya sóhajja száll az óceánon túlra valahová. Te vagy az első kisunokám, akinek én elmondtam ezt a verset. Volt az első versen a bátyám diszidállása óta. Magamnak írtam. Nem mutattam meg senkinek, sem édesanyámnak, se testvéreimnek. Nem akartam még jobban elkeseríteni őket, vagy hogy még jobban átéljék ezt a tragédiát, ami történt. Ezért tartottuk titokban, másrészt, hogy ne idézzük fel az 56-os forradalmat, hiszen a békesség, a megbékélés ára a hallgatás volt csupán. Kiért ez sóhaj? Talán egy üzenet, amit a sápadt holdvilág is elvihet. Elviszi az messze, az óceánon át, és üzenetül hozza egy ifjú sóhaját. Nehéz beszélni napjainkig, mert olyan trauma volt ez nekünk, a családnak, hogy nagyon nehéz visszatérni rá. Nagyon fontos, hogy elmondásra kerüljön, még akkor is, ha elmondani nehéz. Új generációnak a küldetése az, hogy tovább vigye ezeket az eseményeket. Mikor is érzi az ember, hogy megöregedett? Akkor, amikor már nem hisz a mai fiatalságnak. És te még hiszel? Én hiszek, fontos megnyílni a fiatalok előtt. Így sóhajt, szemébe könny tolul, szívében mély bánat csatája dúl, majd szemei a lázas sötétségbe zuhannak. Nincs erő, mely felrebbenésre bírná az ólombillákat. Előttem van az a bizonyos karácsony, 1956 karácsonya. Milyen szomorúan töltöttük a Csonka családban már azt a karácsonyt. Tulajdonképpen ez az éjszaka, ez a karácsony éjszaka egy darabja annak a tragédiának, ami Magyarországon karácsonykor már élt bennünk, de beszélni senki nem tehetett róla. Szerinted ez az emberi élet célja, hogy megörökítse a történelmet és továbbadja? Ez elsősorban a magyarság célja, Igen? mert a magyarok éltek hamis történelemben. A versemet egy szabad emberrel fogom megosztani, aki büszkén mondja majd el, hogy ismert engem.